Önkéntesek jelentkezését várják a Dunakanyar legnagyobb zenei rendezvényére, a V4 Fesztiválra. Tahitótfaluból az egyik állomása annak az összművészeti beszélgetésekből álló országjárásnak, amelyet Juhász Anna irodalmár, Juhász Ferenc költő leánya hívott életre. Tahitótfalu Trianonra emlékezik. Önkéntesek jelentkezését várják a Dunakanyar legnagyobb zenei rendezvényére, a V4 Fesztiválra. Ha szívesen részt vennél a Dunakanyar legmenőbb fesztiváljának lebonyolításában, úgy, hogy közben még szórakozásra is jut időd, jelentkezz önkéntesnek a V4 Fesztiválra. Ha szeretnél egy összetartó csapat részese lenni, izgalmas elfoglaltságot keresel a nyárra, miközben szakmai tapasztalatot is szerzel, csatlakozz most! Rád vár a fesztivál önkéntes központ V4 csapata. Ha elmúltál 18 éves, vidám és lelkes vagy, szeretnél egy sokszínű és befogadó csapat tagja lenni, szakmai tapasztalatot szeretnél szerezni. Mit kapsz a segítségedért cserébe? Fesztiválbérletet, ingyenes sátorhelyet a V4 dolgozói kempingében, napi egyszeri étkezést. További részleteket a v4fesztivál.hu/legyél te is önkéntes a V4 Fesztiválon honlapon találhatsz. Mondják, létezett egykor egy titkos akkord, mit Dávid játszott, s az Úr kedvére volt, s bár téged nem érdekel, elmondom újra. Tahitótfalu volt az egyik állomása annak az összművészeti beszélgetésekből álló országjárásnak, amelyet Juhász Anna irodalmár, Juhász Ferenc költő leánya hívott életre. Juhász Anna különböző művészeti ágakból érkező vendégeivel az alkotás és befogadás szentségéről, az inspirációról beszélget. A beszélgetéseknek a Sanctum nevet adta, mert a szentély kifejezés jól jellemzi azt az intim közeget, amely megteremti a művészek számára az átszellemült alkotás lehetőségét. Egy fogalmunk van, amilyen összefoglaló, ez pedig a Sanctum, ami ugye ki is van írva a plakátokra, különböző módon tudjuk értelmezni, akár úgy, hogy ez egy saját tér, egy saját hely, akár úgy, hogy ez egy szent hely, valami szentség. És azt gondolom, hogy ahogy már így elindulunk ezen az úton, és elkezdünk azon gondolkozni, hogy van-e a mi életünkben szanktum, akár a saját otthonunk, akár egy másik embernek a tekintete, akár bármi, amiért dolgozunk, akkor már talán mindannyiunkban van egy válasz. Juhász Anna széles körből választ alkotókat a beszélgetésekhez. Igyekszik olyanokat is meghívni, akik valamilyen módon kötődnek a településhez, ahol fellépnek. Vendégei között vannak színészek, írók, költők, zenészek, énekesek, és általában zenei produkciók is elhangzanak a Sanctum esteken. Tahitótfaluban Gubik Petra színész énekesnővel és Müller Péter szijámi költő, dalszerző énekessel beszélgetett, és Tempfli Erik zongorista játéka színesítette az estet, melynek középpontjában ezúttal a költészet és a dal állt. A kérdést, hogy kinek mi a Sanctum és a szentély, saját példáján keresztül vezette fel Juhász Anna. És folyamatosan egy ilyen könyvtárban élünk, minden otthonunk, akár a nagymamám lakása, akár az édesapám, ilyen könyves barlang, és egyszer jönnek hozzánk forgatni. Egy díjat kapott édesanyám és édesapám, és mondták, hogy micsoda egy ilyen szentély, hát ez egy könyvbarlang, ahol ti laktok. És akkor nem is értettem meg, hogy ami számomra egyértelmű, és olyan otthonos, hogy igen, én leveszek egy könyvet, és kitárul a világ, és bármikor utazhatom, mert ott a lehetőség, és mi erről beszélünk. Ez mekkora nagy dolog volt, és amikor most felnőttként élem a mindennapjaimat, és visszagondolok a legszebb pillanataimra, akkor bizony ezek mindehhez a szentélyhez kapcsolódnak, ez a könyvbarlanghoz. Gubik Petra nagymamáját hozta fel példaként, aki, mivel neki nem adatott meg a tanulás lehetősége, szent fogadalmat tett, hogy kitaníttatja gyermekeit. Másik példaként az előadásra, mint szentélyre hívta fel a figyelmet. És nagyon fontos az, hogy szerintem egy szent hely, egy szent pillanat ki tud alakulni egy beszélgetés alkalmával, például, hogy mi most ide bejöttünk ebbe a térbe, és szerintem még Tahitótfaluban én még így soha nem adtam elő semmit, ha jól
belegondolok, azt hiszem, átutazóban voltam már itt, de még így nem tudtam itt megnyilvánulni. És az, hogy ezt itt veletek teltem, ez nekem, számomra ez most itt egy szanktum. Müller Péter Sziámi elmesélte, hogy az ő házuk is tele volt könyvekkel, és nagyon korán, már 3-4 éves korában megtanult olvasni, írni, és egyből versekkel kezdte az írást. Majd arról beszélt a hallgatóságnak, hogy szerinte mi a szentély. Nekem a szentély az bennünk van. Tehát most itt annyi szentély van, ahányan itt ülünk, és ez egy nagyon emelkedett dolog. Tehát azt gondolom, hogy ilyenkor, amikor az emberek, akiknek megvannak köznapi életük a maga gondjaival, áthangolódnak oda, ahonnan jöttünk. Mert onnan jönnek az üzenetek. Ezért működik a művészet, különben mitől működne. Tehát tudjuk, hogy a világ nem annyi, amennyi látszódik belőle. Tudjuk, hogy csak átmenetileg tartozunk ide, és össze vagyunk kötve avval, ahonnan jövünk. Hívek vagyunk. Ez azt jelenti, hogy a hívő meg a hit, az nem gondol bele az ember, annak nem az az etimológiája, hogy elhiszünk valamit, hanem hogy hűek vagyunk. Híven, hűen szolgáljuk azt, ahonnan jövünk. Ez a magasztos része, és a profán része, amit azóta tervezek elmondani, hogy elkezdtük ezeket a szanktumesteket. Igen, mert szerintem a költészet az nagyon magasztos, és nagyon bátran profántak. Nincs meg a kettő egyszerre, ha nem bátran szókimondó, ne adj Isten, a kellő helyen még akár egy picit trágár is lehet, vagy hát erotikus gyakran, de még azon is túlmutat, mert a költészet a legbátrabb dolog a világon. Tehát az úgy szenté, hogy tükrözi az ember szívét, amiben mindenkinél ott van a jóra való vágyakozás, a tökélyre törekvés, és ott vannak a sötét dolgok is. Ezt kell egyensúlyban tartanunk szépen, ez az emberi élet feladata. Néha egészen profán helyek is lehetnek szentélyek, ahol alkotások, dalok, versek születhetnek. Erre is mondott példát a költő dalszerző. És amikor elkészült, hát még nem csatlakozott semmilyen gödörhöz, hanem ott volt a diófa alatt, és rettenetesen sütött a nap, és én beültem ebbe a frissen ácsolt fenyőfa dobozba, és nekem mindig van a zsebembe papír cerka, leültem, és nem hülyeskedek. Egy nap alatt alvás nélkül megírtam 2 nagy lemeznyi dalt, és azok a legjobb dalok, amik azóta születtek. A beszélgetés ezután a siker, a hivatás felé terelődött. A művészek arra a kérdésre válaszoltak, hogy mi volt az első munkájuk, amiért fizetést kaptak, és mit jelent számukra a siker. És valahogy én ezt tudom mondani, hogy az, hogy valaki a pályán tud maradni manapság, és pláne mondjuk még ebből fent tudja tartani magát. Én szerintem ez már siker. Juhász Anna kérésére egy a témához kapcsolódó adivers következett, amelyet Gubik ez Petra énekelt el Templierik zongora kíséretével. Szeretném, ha szeretnének, s lennék valaki. Lennék valaki. Müller Péter Sziámi elmondta, hogy az ő első fizetett verse a Népszabadságban jelent meg, amelyet 11 éves korában írt az akkori szerelméhez, aki egyébként aztán a felesége lett. A következő kérdés kapcsán, hogy mi volt a legnagyobb kitérő a művészek számára az életük folyamán, a dalszerző elmondta, hogy ő a cirkusz világába is elkalandozott. Az egyik szakmám, tehát hogy én artista suliba jártam, bohóc szakra, egy nemzetközi bohóc osztályba. Sose akartam bohóc lenni, de hát az vagyok, úgyhogy olyan nagyon nem lehet mellé nyúlni. Többek között otthoni ételek, ízek kerültek még szóba, amelyekkel kapcsolatban Gubik Petra mesélt arról, hogy milyen sokat jelentenek ezek számára. Anya úgy
szokta becsomagolni, hogy mindig tesz hozzá nekem egy ilyen kis kártyát, és lehet, hogy csak annyit ír rá, hogy Petukám, jó étvágyat, vagy nem tudom, szeretlek, vagy fogyaszd egészséggel, de mindig valahogy ott maradt, hogy szeretlek, meg az ő írása, ahogy kerekíti a betűket, és én azt mindig kiteszem a hűtőmre, és tele van a hűtő már ilyen kis posztitekkel, és olyan jó, mert abban valahogy abban ott van a zamat, az íz, az minden, akár az írásban, akár a süteményben ez, meg az kettő együtt, meg egy nagyon jó kombó. És akkor az, hogy az otthonra jött, azt ő írta, és akkor szagolgatom ezt a papírfetnit, hogy azt ő küldte, meg beosztogatja az ember ezeket a falatokat, minél tovább érezze. De igazából, ahogy így ettem a süteményt, így megfogalmazódott bennem, hogy amikor már nem lesz ez az írás, vagy nem lesz ez a sütemény, én bennem akkor is ott lesz ez az érzés. Akkor is valahogy nem a fájdalomra fogok majd fókuszálni, hanem arra, hogy ők bennem tovább élnek, bennem élnek tovább ezek a pillanatok, ezek az emberek, ezek a lelkek, és akkor ez örök életű lehet, mert majd én is továbbadom az én gyerekeimnek, meg így, tehát így lehet tényleg ezeket generációkon át örökíteni a jó dolgokat. Egy különleges improvizációs játék következett. A művészek megkérték a közönséget, hogy mondjanak 10 szót, amelyekből Müller Péter Szijámi ott helyben egy verset írt, Templierik megzenésítette, Gubik Petra pedig elénekelte. A mámor, cseresznyefa, megyfa, szeretet, lélek, eső, sziget, duna, eper, kicsi, palást és gyönyörű szavak felhasználásával ez a nagy közönség siker tarató dal született. Szeretlek már mától, kicsi sziget itt a Dunán, palást rajtuk az eper falombja. Ezt már Tahitót faluban, bárki első szerelemnek mondja. Tahitótfalu Trianonra emlékezik. 1920. június 4-én írták alá a Versailles Nagy Trianon palotában azt a békediktátumot, mely következtében az ország elvesztette területének 67, lakosságának 57%-át. E tragikus esemény évfordulója 2010 óta a Nemzeti Összetartozás napja Magyarországon. Tahitótfaluban minden évben műsorral, beszédekkel és koszorúzással emlékeznek a Trianon emlékműnél ezen a napon. Az idei rendezvény is június 4-én 16 órakor kezdődik. Köszöntőt mond dr. Sajtos Sándor polgármester, majd Kubanek István képviselő és nagy tiszteletű dr. Árva Völgyi Béla református lelkipásztor mond beszédet. Közreműködik Kis J. László, Liszt Ferenc díjas tárogatóművész, Szabó Enikő énekművész és a Magyar Királyi Szent István harmadik gyalogezred hagyományőrző egyesülete.